megszoktak, én mindig az a látja, aki beszól. A lényeg az, hogy igen, nem De képbe kell csavarni? Teljesen ütközésig. És még utána meg is kell húzni. Ja, tehát szérfi segítséget fog kérni. Neked csúszik a kezem, és nem kezd. Jó? Utána ezt meghúztuk, levesszük a légtelenítését, illetve csatlakoztatjuk először a tömlőt. Még egyszer légy szíves. Nézd meg célcsarra anyát. Egy kézzel dobjuk ki a tömlőt, és lehet, hogy Egy kézzel dobjuk el a tömlőt. Ismét. Anita, próbálj meg lefektetni legalább élet. Várjál, meglazítom. Igen, és azt mondtam be. Mindenkit dolgot kértem kölcsön az installációtól, az alapján. fölhelyezzük a bétumlőt. B is lett? Most inkább a B-t rakjuk fel. Igen, van nálunk kapocsmár kulcs, amivel meghúztuk. Föltöltik, szóval ezért, hogy még nem. Ákó, vízhordó. Adom neked az adat. Nem, csak menjél le. És mennyi víz kell? Most 3, 4. Körülbelül 4 ilyen bele fog menni. Tehát, hogy a forgattyús házban addig víz legyen, amíg a szivattyú elméletileg föl nem szívja, mert nem tud elütni. Leüntjük bantot ezt szét, és Azért jó, mert akkor vides lesz, és akkor lehet mire fogni méresekkel. Kifelé folyna a víz, mert úgy zár elméletileg a pillanatmoszelep, ami benne van, hogy ugye a visszafolyást engedélyezze, a kifolyást engedje. És elméletileg, hogyha most töltjük, akkor föltöltjük ezt a tömlőt vízzel. Érzitek, végig töltögethetnétek, akkor föltenni az egész csak. És közel elég víz néznek. Na, valaki bepróbálkozik egy indítással? kinyitjuk a benzint. Igen, azt kinyitom. Azt mondtátok, hogy nyuszin indul. Várjál, ez a szivató. Szivató, ez Ezt először ráhúzod teljesen. Úgy van. És akkor most húzok rajta kettőt. Álljál ide. Igen. Igen, és most. Figyelj, hogy meghúzod egy picit, érzed, hogy megakad. Akad, és utána. Igen, meghúzod, kihúzod, akad, és utána rántod. Jó, akkor most bekapcsolod a kapcsolót. És most. Nem, most. Minden. Húzd meg, tásd be. Motorod. Ezt? Igen. Meg lett szivatva. Azért mondtam, hogy nem kell tovább szivatni. Húzd be. Szivató vissza van nyomva. Szivatók nem lehet Melyik volt ez? Mikor meleg a motor, akkor nem kell szivatni. Azért Csak az elején kell. Micsoda, De és így akkor most mit tanulja meg. csináljak? Húzd.
Ilyen játékot nem volt. Hogy belenéz a többletbe a kollega, hogy érde, hogy így szakott, hogy ott látszak. Jó, aztán. Tessék. Igen, és az éga nem semmi. Helyes